előadása az olyasféle rendezői színházra emlékeztet, ahol Júliát ápolt szakállú, szivarozott öreg úr alakítja bicsi dialektussal, Rómeót pedig egy szobabicikli tandemüléssel. Ő ilyennek látja és kész. Sajátos értelmezésében természetesen üzenni akar a hallgatónak, de nem fontos mindig mindent indokolni, a hatás a lényeg, az újszerűség, a szabad asszociáció. És mint ilyen értelmét veszti az összehasonlítás és voltaképp értékelés is. A bennünk élő előző előadásokból vagy esetleg saját koncepciónkból összeálló minta csak akadályoz a befogadásban. Előadása a hallgatói elfogulatlanság nagy próbája. Hadd mutassam be mindezt még egy példán. A Wohltemperiertes Klavír első kötetének cis-moll fugája általában nehezen bevehető hegycsúcs az előadó számára. Szokás szerint Bach nem adott előadói utasítást a műhöz, de szinte mindig lassú tempóban játszott. A hatalmas fuga sok előadásban darabjaira hullik, máskor csak egy-egy szakaszának szembe, vagy éppen egymás mellé állítása történik meg. Létezik azonban szerintem igazán nagy interpretáció is, amely katedrálist épít ebből a fugából. Megmutat szerkezetet, karaktert és végső soron érzelmi erőket egyaránt. Igen gyors tempóban játsza, és minden mást alárendel annak, hogy a fuga téma a híres keresztmotívum, amely állandó változásban számtalan hangnemen át és átlegedve teremti meg a maga kapcsolatát. Ő tehát így érzi, nem kötelező elfogadni. Talán meggyőzni sem akar. Nem akar teljességet, nem célja Bach zenéjében, ahogy mondani szokták, a zengő univerzum megmutatása. A magatartása igazán demokratikus, nem nyilatkoztat ki, csak elmondja a magáét. Lehet, hogy ez a jövő zenéje? Ez a nagy lehetőség az előadó művészet megújulására. Mindenki azt adhatja Bachból, azt Sostakovicsból, amit érez, lát és akar, hiszen eddig is mindenki ezt csinálta, csak legfeljebb az előadói hagyományok kissé szorosabb békjójában. És azok is csak szűk időhöz kötöttek, egy-két évtizedenként alaposan megváltoznak. Miért ne szabadulhatnak meg ettől? Ki mondhatja meg, mit akarhatott Bach? Ki veheti a bátorságot, hogy azt merészelje mondani, én csak Bach szellemét, szándékát akarom minél jobban megközelíteni, hiszen úgysem lehet tudni, mi ez a szándék. Évszázadokon keresztül mindenki úgyis csak a saját világát játszotta bele Bachba, miért tennénk úgy, mint ha tudnánk mást is erről? Azt vélem, ezek Musztonen kérdései, ő meg is adja a maga válaszát. És kétségtelen, hogy ezt rendkívül magas színvonalon, alapos technikai vértezettséggel, ha kell virtuozitással, komoly koncentrációval teszi. Jelentős erénye továbbá az intenzitás folyamatos, gyakorlatilag korlátlan fenntartásának képessége, amelyből az utolsó D-moll Sostakovics fugában tett lenyűgöző tanulságot.